öveket becsatolni. Add, hogy ne legyen tanulmányi kirándulás. Csak nem fél! Hogyha nem tudsz mindent, amit tudnod kéne rég, elviszlek egy nagy-nagy útra. Gyere befél, nincs még itt a vég. Kaland vár ezernyi, nincs itt határ. És majd ámulsz, mert még ilyet soha nem láttál. Gyere, várunk rád is, menjünk már is. Kék lesz a tenger mélye, meglátod végre. Vár a szivárvány kékje, ki ne hagyd azért se. Szálljunk a légbe! A légbe, ó! Mert hogyha nem tudsz mindent meg, mit már tudnod kéne rég. Hidd el, annyi már elég, ha velem felszállsz, mint a gép 100 000 rejtély. Ha érdekel, hogy a világ milyen, mégis ne félj! A varázslatos iskolabusz. Gáz neki! Írta Sean Kelly, Brian Mill és George Arthur Bloom. Már nagyon régóta alatta vannak. Ez nagyon nem tetszik nekem. Aggódom, és nagyon nyugtalan vagyok. Én nem aggódom. Miss Mici úgysem engedi, hogy a varázslatos iskolabusszal bármi baj történjen. Nem is lesz baj, Vanda. A GKF nagyon nagy tudású ember. Nagyon nagy tudású ember? Azt hittem, a GKF az gépjármű karbantartó felügyelő. Pontosan, Ralphie. Akkor miért mondta Carlos, hogy nagyon nagy tudású ember? Mindkettő, Ralphie. NNE és GKF egyszerre. Nos, Mr. Abroncs, kész a busz minden évszakra, nem gondolja? Nem sok van neki hátra, bármikor széteshet az egész, ha érdekli. Nézze meg, a karosszéria rozsdás, az ütközőrács horpadt, a motorháztetőt pedig a Szentlélek tartja. Hiszen tudom én, hát nem csodálatos. Ez a masina a végét járja. A látszat néha csal. Úgy megy ez a gép, mint az álom. Nem vagyok benne biztos. A gyertyái kiégtek. Csodás lenne, ha egyáltalán beindulna. Halálra van ítélve. Ellenkezőleg, Mr. Abroncs, az én buszom megbízható, biztonságos és életképes. Véleményem szerint halálra van ítélve. Ennél fogva írásban elrendelem, hogy a buszt el kell szállítani a roncstelepre. Csak azt ne, be akarja zúzatni a buszunkat. Ezt nem teheti meg. A mi buszunkkal nem. Elismerem, hogy a buszom első látásra nem tűnik tökéletesnek, de biztosíthatom, nincs vele nagy baj, mert azért van benne valami varázslatos. Varázslatos? Komolyan, Miss Mici, a biztonsági előírások ilyen kategóriát nem tartalmaznak. Volna egy javaslatom. Jöjjön el egy próbaútra velem és a gyerekekkel. Hadd bizonyítsam be, hogy az én buszom van olyan állapotban, mint a járműpark bármelyik használt masinája. Sajnálom. Vissza kell mennem a hivatalba, hogy átvegyem az év legjobb gépjármű karbantartó felügyelője kitüntetést. Már hallottam róla, és szívből gratulálok. Egyéb iránt én is önre szavaztam. Valóban? Igazán kedves. Nos, egy rövid útra talán még van időm. Osztály! Itt az idő, hogy kockáztassunk, hogy tévedjünk, és hogy elvigyük Mr. Abroncsot egy kis túrára. Beszállás! Mi van, ha a busz nem állja ki a próbát? Mi van, ha bedöglik a motor? Kényelmesen ül, Mr. Abroncs. Ne tréfáljon, az ülés rozog, a rugók el vannak törve. Érzi a motor erejét? Mintha csak úgy repülnénk fölfelé a hegyre. Érzi? Még a hullámvasúton is simában utaztam. Nem tudom, hogyan volt képes engem rábeszélni. Ennek a busznak még a roncstelep is túl jó hely. Mr. Abroncsnak nem kellene ilyeneket mondania a buszunkról. Ha megmondanánk neki, mennyire szeretjük, talán megváltozna a véleménye. Ne reménykedj, Phoebe, Mr. Abroncs bezúzatja a buszunkat, ha nem teszünk ellene valamit. Nyugalom, tudhatnátok, hogy Miss Micinek mindig van valami terve. De az is lehet, hogy most még sincs. Szívem, mit tegyek érted? Tudtam, hogy nem kellett volna hallgatnom magára. Tudtam, hogy nem szabad eljönnöm a próbaútra.
Most lekésem a jutalomosztást! A sapkája, Mr. Abroncs. Sajnálatos módon nem találom a hibát. Egyszerűen leállt a motor. Pedig én... Hát ez az! Én megmondtam. Ki van vonva a forgalomból? Az első telefonfülkéből hívok egy roncs elszállítót. Ez a busz már nem is létezik, visszajövök! Hát nem csodálatos, kedveskéim, ha ilyesmi történik. Szinte szikrát gyújt az ember agyában. Most mit csináljunk? El fogja szállítatni a buszunkat. Nem tudja, ha elindulunk, mielőtt visszaér. Gyorsan, Miss Mici! Kellemes hang, busz, de ez a megfelelő hang? Lehet, hogy Mr. Abroncsnak igaza volt. Lehet, hogy a buszunknak vége. Az nem lehet, Tim. Nem hagyhatjuk magára a buszunkat. Muszáj valahogy elindítani. Hogyan tudnánk elindítani, ha nem tudjuk, hogyan működik a motor? Én tudom, hogyan működik, nagyjából. Tudjuk, hogy a buszt egy motor hozza mozgásba, igaz? És a motor beindításához benzin kell. Ez is igaz, ugye? Remek logikára vall, amit mondtál. De mielőtt elindultunk, tettünk benzint a buszba. Az igaz, de a benzintag hátul van, a busz motorja pedig itt elől. Ezt tudjuk. Talán az a baj, hogy a benzin valamilyen oknál fogva nem jut el hátulról előre. Ha követjük a benzin útját a motorig, talán megtaláljuk a hibát. És ezt hogy lehet megcsinálni? Ülj le, Kísa! Igen. Fejeket fel! Tudom, hogy buta kérdés, de ugye ez tanulmányi kirándulás? Ne így fogd fel, Arnold. Ha most nem javítjuk meg a busz, soha többé nem megyünk tanulmányi kirándulásra. Gyerünk! Meg kell mentenünk a buszt! Kapcsold be, Lizzie! Ismerem ezt a szagot. Ez benzinszag. Ki nem állhatom ezt a szagot? Jobb, ha megszokod, Arnold. A busz benzintankjában vagyunk. Na jó, a kérdés tehát az, hogyan jut el a benzin innen hátulról a busz elejében levő motorba? Arra folyik. A benzin valami csövön keresztül elfolyik arra felé. Ahogy Kolumbusz Kristóf mondta, amikor elindult Amerika felfedezésére. A fedélzetre! Indulás az ismeretlen felé! Indulás! Gyerünk, evezősök, teljes gőzzel előre! Húzd meg! Húzd meg! Húzd meg! Gyorsabban, gyorsabban! Szeretném, ha ez a busz minél előbb eltűnne az életemből. Mici Lizinek, a képernyőt légy szíves. Indulunk az üzemanyagtartályból, és követjük a benzin útját. Felkészülni, vigyázz, kész, kacsa! Nagyon szűk ez a cső. Remélem nem sok termen kell áthaladnunk, hogy a motorig érjünk. Oda nézzetek! Valami elállja a benzin útját. Hogy fogunk átjutni rajta? Megnézzük közelebbről, hogy vajon tényleg mogyoróvaj illatot érzek-e. Ez tényleg mogyoróvaj. Lehet, hogy ettől nem jut üzemanyag a motorba. Márpedig benzin nélkül nem működik a motor. Itt a hiba. Törjünk utat a benzinnek. De hogy kerül mogyoróvaj a benzincsőbe? Jó kérdés. Mindjárt ott vagyunk, lassítson. Ma kitüntetést kapok, mondtam már. 100-szor. Megtisztítottuk a csövet, Miss Mici. A benzin akadálytalanul folyik. Most már el lehet indítani a buszt, Miss Mici. Akkor gyorsan visszamegyünk. Mindenki üljön le. Az indítókulcsot, Lizzie! Hol vagyunk?
A motor belsejében vagyunk, Miss Mici. Praktikusan nem. Csak belepumpálódtunk a karburátorba. Ó, a kedvenc helyem. Gáz, Lizzie! Nem értem, most már van benzin a motorban, mégsem indul a busz. Tudod, Ralphie, lehet, hogy nem csak benzin kellene. Lehet, hogy túl hideg van itt, azért nem működik a motor. Tényleg, én is majdnem megfagyok. Onnan föntről jön a hideg, a nyíláson keresztül. Igazad van, Tim. A levegő, hát persze. Emlékeztek, mit tanultunk tűzvédelmi órán? Ahhoz, hogy valami égjen, levegő kell, és ahhoz, hogy egy motor működjön, üzemanyag... A motor működéséhez üzemanyag kell és levegő. Hát itt nem jut be túl sok levegő. Mert valami elzárja az útját. Csak nem egy mogyoró vagy a szendvics. Abroncs! Maga kapott már kitüntetést? Keressük már meg azt a buszt, főnök, rendben van? Hogyne. Hogy én kerültem a legaljára? Mikor az én ötletem volt az osztálygúla, jaj nekem! Ez nagyon nehéz. Várjatok, azt hiszem sikerült. Jaj. Mi volt ez? Jaj, csak ezt ne. Egy daruskocsi. Megjött a daruskocsi. Elszállítják a buszunkat. Tarts ki, Arnold! Már van benzinünk és levegőnk is. Talán már beindul a motor. Indítózz, Lizzie! Lizzie! Gyerünk, Lizike! Nem hagyhatsz cserben bennünket, teher alatt nő a pálma. A nagy pillanatok szülik a hősöket, fordítsd el a kulcsot, Lizzie! Álljon meg! Ki a csoda próbálja beindítani ezt a roncsot? Nem láttam senkit a kormánynál. Most aztán már van levegő. Na jó, a benzin és a levegő itt keveredik össze. Mi a következő lépés? Már tudom, mit érez a saláta, amikor mossák. Gyerünk, Lizzie, nyomd a pedált, padlógáz! Szent egek, hol vagyunk? Csapdába estünk. Valami baj van, Lizzie nem fordította el a kulcsot. Hová tűnt az egész osztály? Van itt valaki? A nyakamat rá, hogy hallottam, ahogy a technika ördöge indítózik. Mostanában túlhajszoltam magam. Na jó, vigyük el a tragacsot. Ma talán nem kellett volna fölkelnem. Hé! Várjon! Álljon meg! Még át kell vennem a kitüntetésemet! Hé! Pedig olyan jó beszédet gondoltam ki, de már soha többé nem mondhatom el. Segítség! Hé, fiúk! Nem tudom, hallotok-e odalent, de vontatják a buszunkat. Az baj, az nagyon-nagyon-nagyon nagy baj. Hol van Lizzie? Nem tudom. Mici hívja Lizzit. Itt vagyunk a hengerben. Lizzie, fordítsd el újból a kulcsot. Roncstelep. Ajaj, most tényleg bajban vagyunk. Ez már a tiéd, Michael!
A GKF azt mondta, az úzdába vele! Mi történik velünk? Mi volt ez? Jaj! Itt Arnold! A roncstelepen vagyunk! Jaj, mi lesz most velünk? Mi lesz most velünk? Mi lesz most Azt velünk? hiszem tudom! Ne! Állj! Tegyen le! Arnold! Mi történik odakint? Ha nem jutunk ki innen, palacsintává lapítanak! Hallottuk, Arnold? Lizzie, Mici hívja Lizzit. Tudom, hogy nehéz, amit tőled kérek, de meg kell próbálnod elfordítani a kulcsot. Sikerült! Hé, mintha lefelé lifteznénk. Olyan szag van. Tudom, benzinszag. Tényleg, ránk fog ömleni a benzin. Ne féljetek, kedveskéim! Ha egyszer egy dugattyú beindul, előbb lefelé megy, aztán megy fölfelé. Talán most beindul a motor is. Majdnem biztos, Ráfi. Ebben a gyújtóhengerben megvan mind a 3 összetevő, amire szükségünk van ahhoz, hogy a motor beinduljon. Benzin, levegő. És még, mi kell még? Nézzétek, összepréselődünk. Jaj! Mi történt? Nem történt semmi. Még mindig nem indult be a motor. De legalább nekünk nem lett semmi bajunk. Állj, összeprésel bennünket! Állítsa le, ezt ne csináljon, nagyon meg fogja bánni! Nem értem, Miss Mici. Van benzinünk, van levegőnk, és mégsem indul el a buszunk. Talán leégett a motor. Hát ez az, erről van szó. A motor elégeti a benzint, emlékeztek? Meg kell találnunk a módját, hogy elégjen a benzin. A szakirodalom szerint a benzinnel nagyon óvatosan kell bánni, mivel könnyen lángra lobbanhat. Jól mondod, Dorothy. Valóban elég egy parányi kis szikra, hogy hatalmas robbanás következzen be. Benzin, levegő és szikra. Ez a 3 összetevő. Azt mondta szikra, vagyis gyújtás, amit az a micsoda csinál. Jól gondolod, Carlos, kirobbanó tehetség vagy. Én nem látok semmiféle szikrát. Nem csoda, mert ott a kakaóvaj. Ebből baj lesz, már megint lefelé megyünk. Elveszem a kakaóvajat. Vigyázz! Így még több benzin és levegő Kapaszkodj bele! Carlos! Megtisztelted a gyújtógyertyát. Kicsit ragacsos munka, de valakinek meg kell csinálni. Hé! Nézzétek, mennyi benzin meg levegő jön be! Most már be kell robbanni a Készüljetek benzinnek. fel, hogy kirobbanunk innen. Egy pillanat, mekkora lesz a tűz és a robbanás? Miközben az elégett gáz szárnyán szállunk kifelé, gyönyörködjetek a kipufogó csőnek, az egzotikus gázok és sötét meglepetések csövének elragadó látványában, mely elvezet bennünket egy hangtompító fémlabirintusba, a kipufogó dobba. Éljen, sikerült! Miss Mici, beindult a motorunk! Ó, úgy látom az utolsó pillanatban. Gyorsan, el kell vinni innen a buszt. Gyerünk, Lizzie, kapcsold be a delay funkcionátort. Nem hiszem, hogy ezt valaha is megszokom. Szuper voltál! Ügyes voltál, Lizzie. Benzint levegővel kevertünk. Szikrát adtunk rá, és aztán bum! Újra beindult a motorunk. És Lizike is fantasztikus volt.
Hip, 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 hurrá! Hip, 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 hurrá! Hip, hip, hurrá! Várjatok csak, hol van Arnold? A karburátoron. Már le is jutott a hengerbe. És most halad végig a kipufogó rendszeren. Arnold, nincs semmi baj? Jól vagyok, Miss Mitzi. Kér valaki egy mogyoróvajas szendvicset? A mogyoróvajról jut eszembe. Hol van Mr. Abroncs? Mr. Abroncs mindjárt fölér. Kapaszkodjon erősen, Mr. Abroncs! Itt is van. Na de Miss Mitzi, Mr. Abroncs nem tudhatja meg, hogy a buszunk varázsbusz. Amit nem lát, arról nem is tud. Gyerekek, fedezzetek. Jól van, Mr. Abroncs. Nagyon megijedhetett Mr. Abroncs. Hadd igazítsam meg a sapkáját. Papporoljam le a ruháját. Rendben, busz. Kezdheted. Hagyjatok! Hagyjatok! Ó, különös. Emlékezetem szerint a buszt beszállították a roncstelepre. Pattanjon be, Mr. Abroncs. Ha sietünk, még átveheti a kitüntetését. Szeretnék bocsánatot kérni öntől is az osztálytól, Miss Mitzi. Ahogy Janin üknagyném mondá, nincs kirobbanóbb siker, mint egy jól működő hengerfej vagy emberfej. Halló, varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz. Varázslatos iskolabusz. Varázslatos iskolabusz? Varázslatos iskolabusz? A varázslatos iskolabusz? Lehet még jelentkezni? Varázslatos iskolabusz, itt a producer. Jó napot! Láttam a motorról szóló sót. Igazán klassz volt. De azért van egy kérdésem. Azt gondolja, hogy elhisszük, hogy Miss Mitzi és a gyerekek élve megúsznák egy igazi működő motor belsejében? Ott több mint 1000 Celsius fok a hőmérséklet. Ezt mi is tudjuk. Csak minél közelebbről akartuk bemutatni, hogyan működik a robbanó motor. Kösz, hogy hívtál. Varázslatos iskolabusz. Ön a producer? Teljes életnagyságban miben segíthetek? Vicces volna, ha egy mogyoróvajas szendvicssel le lehetne állítani egy motort. Lehet, hogy igazad van, de rágógumival már lehetne. Akkor miért nem rágóval csinálták? Kösz, hogy hívtál. Erre nem gondoltam. Varázslatos iskolabusz. Örülök, hogy elértem. Az én nagypapám is gépjárműkarbantartó felügyelő. Tőle tudom, hogy a benzin nagyon veszélyes. Gyerek nem is használhatja felnőtt felügyelete nélkül. Igazad van, de Dorothy mondta is a gyerekeknek, amikor a hengerben voltak. Ja igen, ezt elfelejtettem. Semmi baj, ezt nem lehet elég gyakran súlykolni a gyerekeknek. Tartsd egy percre. Óvatosan a benzinnel, Lizzie. Van még kérdésed? Van még olyan része a motornak, amelyet nem említettek a filmben? Ó, rengeteg. Például a hűtőszerkezet, amely nem engedi túlmelegedni a motort. Aztán az akkumulátor, amely az indításhoz termeli az áramot. De röpke 30 perc alatt igazán nem tudunk mindent részletesen bemutatni. Ha tudsz, hívd vissza később! Lizzie! Hé, Lizzie! Kapcsold ki azt a vacakot, nem hallok semmit! Jaj! Varázslatos iskolabusz. Itt a producer. Magyar hangok. Zsuzs Kati, Simonyi Balázs, Bálint Sugárka, Sesták Szabolcs, Simonyi Piroska, Molnár Levente, Hamvas Dániel, Mics Ildikó, Molnár Ilona, Holnándor, Bodrogi Attila, Szokol Péter, Németh Kriszta. Magyar szöveg Miklós Lívia, hangmérnök Metzger Zoltán, gyártásvezető Lajtai Erzsébet, szinkronrendező Mihályfalvi Mihály, szerkesztő Szádvári Szabó Zoltán. A szinkront a Minimax megbízásából a Filmhatár Kft. Készítette.